Sziasztok, köszöntöm a tévénézőket, bemutatnám Muzsnai Attila séf kollégámat, Szervusz Jocó! Akivel együtt fogunk főzni ezentúl a műsorokban. Milyen kaját fogunk készíteni? Arra gondoltam, hogy ma ázsiai kaját készítsünk, garnélarák, friss zöldség, jázminrizs, már csak azért is, mert nekem az első séfem, akitől tanultam mindent, ő ugye ázsiai volt, ezért azt mondhatnám, hogy az ázsiai konyhában érzem legjobban otthon magamat. Lássunk is hozzá. Rendben. Mit is készítünk akkor? Garnélarákot, vegyes zöldséges pirított rizssel. Rendben van, akkor én felkockázom a zöldséget. Addig én oda teszem a rizset főni. Pontosan. Az ázsiai konyhánál fontos, amit tudni kell, hogy a rizs 3-szor annyi vízben kell főjön, mint amennyi van. Közben, amíg te a rizset főzöd, én lepirítom a zöldségeket. Olívaolaj. Jöhet rá egy cikk fokhagyma. Mivel hogy vegyes zöldségeink vannak, van tök, vinete, paprika. Én azt ajánlom, hogy vágjunk különböző formákat, így annál gazdagabb lesz a végső étel. Rendben van, akkor én vágom a padlizsánt vagy a vinetát gyufaszára. Rendben. És akkor a tök az jöhet nagyobb darabokban. Azt tudjuk, hogy nagyon nem kell lepirítani, hogy ne lágyuljanak meg a zöldségek. Ahogy ugye konyhai nyelven szoktuk használni, legyenek al dente. Az al dente szó az fogra valót jelent, azt jelenti, hogy foggal lehessen harapni. Lehet, hogy nem vágom ezt olyan spéci, mint ahogy te vágnád, de azért megpróbálom, egy kicsit a gyufaszárnál. Nagyon jó lesz. Póréhagyma mehet karikára. Egyelőre nem dobok rá sót, hogy ne lágyuljon meg. Jó, rendben. Adok hozzá egy kockányi vajat. Picikét dolgozza fel magát. Paprika is mehet hozzá. Tökéletesen készül. Hogyha megengeded, akkor egy kis citromhéjat még reszelek hozzá. Lenne egy kérdésem, hogy a garnéllának rajta maradhat a farka, vagy el kell távolítani róla? Azt a garnélát, amit ma hoztunk, ez ugye egy előrefőzött garnéla. Onnan tudjuk megállapítani, hogy előrefőzött, hogy már rózsaszínes. Ők szépen meg vannak pucolva is. Az ázsiai konyhában előszeretettel esznek kézzel, ezért a garnéla rákot is azért hagyjuk rajta a farkát, illetve a páncélzatot a farkán, mert akkor megfogjuk, és egy az egybe lehet őt megenni. Mesélj a séfedről, azért szeretnék tudni róla egy pár szót, legalábbis névileg. Ha visszaemlékszem, meg gondolom már rég jártál. Az első séfem egyetemen mikor jártam, őt Elmer Salandanánnak hívták. Remélem, hogy néző is a műsort. Fülöp-szigeti séf volt, és tőle tanultam nagyon sok mindent. Mondjál egy-két dolgot, ezen kívül, a garnélán kívül. Például más tengeri herkentyüket is készítettek? Nem csak tengeri herkentyüket, hanem kimondottan ázsiai ételeket, ilyeneket, mint a dim sum, ami... Nem is hallottam róla. Kis csomagocskák lepárolva. Egy tészta karamellizált hússal töltve. Avagy a gyoza, ami ugyanúgy egy tészta, ezt viszont egyszer sütjük, utána gőzfürdőben pároljuk le. Szójaszósszal szolgáljuk fel, egy japán különlegesség. Most kezdjük az első műsort, már tanultam belőle. Én igazából nem jártam Ázsiába, csak képzeletbe. Tehát azt tudni kell, hogy Muzsnai Attila séf az Areo Hotelban dolgozik, úgy, mint séf, gesztiós és minden átölelve, sok nehéz munka mellett még közben vállalunk egy-egy ilyent is, úgyhogy kövessék a műsorunkat, és nézzék végig ezeket a fenséges kaja elkészítéseket. Látom, jó föl a rizsed.
Mindjárt kész is van. Belejöhet a póréhagyma. Igen. Most már gondolom egy csipetnyi só jöhet rá. A rizs sincs szétfőve, zöldségeink is friss és roppanósak. Most már mehet bele. Mehet bele a rizs, rendben van. Okés. Egy picit összerázom. Rendben. További fűszerezésként egy nagyon kevés olajat, de ez nem akármilyen olaj, hanem gyömbérízű olaj. Tehát, hogyha van friss gyömbér, akkor azt is lehet belereszelni. Akkor annál jobb. Annál jobb, intenzívebb és sokkal finomabb lesz gondolom az íze, jobban kiadja. Igen. És a szín kedvéért egy kis wok szósz. Tehát ez hasonlít a szójához esetleg. Nagyjából szójaszósz az alapja, viszont ez a fajta szójaszósz, ez például mirinnel van ízesítve. A mirin az meg az ázsiai bor. Közben én is felforrósítottam a serpenyőt. Teszünk bele egy kevés gyömbérolajat, kis kocka vajat. Amit én például szeretek csinálni, az az, hogy a vajat egy kicsit tovább hagyom, addig, amíg elkezd pirulni, és elkezd barnulni szépen. Csak akkor adom hozzá a garnéllarákot. Ezekről a garnéllarákokról ugye tudni kell azt, hogy ők már eleve meg vannak főve, így nagyon kevés hőkezelés kell neki. Mert ha nem, akkor azt tudják, hogy ha otthon elkészítik, akkor gumis fog lenni, hogyha sokat készül. Mehet is bele. Azaz. Egy kevés citromlevet csavarunk még hozzá. Így van, már jöhet is, gondolom nem sokára. Az elüti az erőteljes hal ízét. Hát jöhet a tálalás, gondolom most már. Kevés rizset alapul. Az ázsiai konyhának ugye az egyik fő szabálya, minden színes, minden élő kell legyen. A rizsre akkor mehetnek rá a garnélák. Íme el is készült ez a fenséges ázsiai kaja. Garnélarák pirított rizssel. Jó étvágyat kívánunk a viszontlátásra! Viszontlátásra! Műsorunk kiemelt partnere a Benedek húsüzem.